A 86. művészeti aukció anyaga egy nagyon gazdag mondhatni fegyverarzenált vonultat föl. Szerintem minden fegyvergyűjtő meg fogja találni a saját érdeklődésének kedves darabot. Ezek közül emelek ki most egy huszárcsákot, egy főhadnagyi huszárcsákot, ami a 4. huszárezred egyik tagjáé volt. Ma már nem nagyon tudjuk megfejteni, hogy kié lehetett. Ezt az ezredet, ezt a kiegyezés után állították föl a K&K közös hadsereg létrejöttének jegyében, és egy nagyon kitűnő állapotban ránk maradt csákó fog indulni ezen az árverésen, 800 000 forintos kikiáltási áron. Mi úgy gondoljuk, hogy ez minden hazai militáriagyűjtő, és azon belül is, akik viseletet gyűjtenek, meg fogja dobogtatni a szívüket, úgyhogy egy slágerdarabnak gondoljuk ebben az anyagban.